és megszokja, hogy a szájkucsával rajta, hogy fölfelé kell kötnie. Így ezzel a szájkucsáról sejtett talál valakit, akkor elfekszik, de ne keressen meg, szekle is marad. Az nagy elvezetés. Jó, nem volt kórházi kutyáról. Ugye, ha a segély nem támad, vagy nem menekül el, hanem egy helyben marad, akkor a kutyának nem szabad megtámadnia. Most éppen előzés van, meg egy ruházat átvizsgálás. Átvizsgálja a kutyavezető a segédet, hogy nincsen nála valami elrejtett fegyver, vagy valami, amit esetleg később tud alkalmazni. Addig, amíg a intézkedés folyik, tehát az úgynevezett intézkedés folyik, addig ugye a kutyának nem szabad mozdulnia. Tehát ki van fektetve, nincsen támadás, nincsen semmi, így a intézkedésig a kutyának a figyelmét ugye nem szabad levenni a segédről, viszont nem szabad közbelépnie, mert nem csinál semmi olyat, amiért közbe kéne lépnie. És ugye kórház nélkül dolgozik a kutya. Csipaszkodik egy ekkora, hogy csak megfogódják a segélynek, az a cél, hogy megállítsa, tehát hogy ne menjen tovább a segély, hogy a hasa. És ha egyszer megfogta a zsákmányt, a segédet, akkor a szájkutyára kutyáról. És akkor képzeljétek el, hogy akkor erővel harap, hogy ott az a lendülettel, hogy ő ugrik, az a helyet fordítani. Hatalmas az a erő, amivel ő rajta kapaszkodik azon a karon.